I love your YouTube channel. It's called Horoscope, and that's super exciting. I think it's wonderful. Üdvözletem! Ez itt a Mailbox Podcast, Horoszkópnak és Zebrátének a Bulibárónak a közös kis produktuma, ahol mondtuk időről időre jelentkezünk ki, és találtunk egy nagyon jó kis új témát. Előző két adásban ugye beszélgettünk például a Hellraiser szériáról, amit ugye kicsikét megosztó volt az emberek számára, amiket mondtunk. Igazából a Zebrának a része volt szerintem, ami inkább megosztott az emberek, hiszen többen egyetértettek azért velem. Pedig észrevettem, hogy sokszor amúgy a te véleményedre is elég sokan ugye bólogatnak, vagy egyetértenek veled. Nem is tudom, melyiknél volt ez így hirtelen, hogy a tiédek is, hogy Zebrával értenek egyet sok mindenbe. Hát itt a Hellraiser-nél azért kicsikét ott láttam, hogy megosztottak a vélemények, mert te nem vagy az a fajta rajongó, aki csak a jó dolgokat mondja, hanem azért igencsak kihangsúlyozod a gyengébb dolgokat is, főleg itt a negyedik résznél, amit sokan még szeretnek a szériában, mint én is. Na de ez volt ugye a Hellraiser, és előtte ugye G.B. Cooperrel volt kettő adás, amit ugye elég sokan megnéztek, és most találtunk egy érdekes témát, amit szerintem sok horror rajongónak megmelengeti a szívét, legalábbis szerintem az, aki echte horror rajongó, vagy aki nagyon szereti ezt a műfajt, mert pont a múltkor feltettem egy ilyen kérdést a Horoszkópon, hogy szerintük mennyire fontos egy horrorfilmnek a posztere, borítója, és a többség ugye azt írta, hogy nagyon fontos, a második legtöbb az volt, hogy fontos, de nem a legfontosabb, és nagyon kevesen voltak arra, hogy egyáltalán nem számít, de ott volt egy komment, aki írta, hogy ő nem tud ilyen szinten belemerülni egy filmbe, hogy a borítóját is érdekel, csak és kizárólag a film és semmi más. És akkor odaértem neki, akkor egy nőnél is csak a külalak számít, vagy nem tudom. Tudod, hogy csak annyi, és akkor nem érdekel az egyéb tulajdonságok szerintem, az hozzátartozik egy filmhez, igenis, hogy a borítója is, nem minden. Na de, hagyjuk is, hogy Zebra a Bulibáró kicsikét jobban felvezesse, hogy akkor végül is már előttem, miről lesz szó, közben beköszöntött a macska is, hogy miről lesz szó itt konkrétan ebbe az adásba. Na hát üdvözlök mindenkit! Gondoltam, hogy egy dolám megy, megfogom, jó van. Üdvözlök mindenkit! Hát igen, ma filmes poszterekről fogunk beszélni, és előre szeretném bocsátani, hogy mindig lyukra futok az ilyen dolgokkal, mert a toplista állítás az nekem így a halálom. Bármint amikor ilyen végtelen mennyiségű dologból lehet választani, hogy a 10 legjobb slasher film. Honnan tudja, hogy melyik a 10 legjobb slasher film a több százból, ami elkészült, tudod? És hát így, amikor feldobtuk ezt a témát, egy ilyen jó ötletnek tűnt, aztán amikor belegondoltam, hogy melyik filmes posztereket szeretem, én akkor rájöttem, hogy meg hát itt írhatnék egy 50-es listát is azokból a poszterekből, amiket én nagyon-nagyon szeretek. Úgyhogy nem tudom, hogy ezek nem a kedvenc filmjeim, de így ez az első ilyen gondolataim voltak, amiket így papírra vetettem igazából, és ezzel így nyugtáztam is a dolgot, hogy nem merültem bele túlzottan a filmes poszterekbe, pontosan azért nem, mert akkor az lett volna, hogy soha nem írom meg a 10-es listát, viszont így akkor leültem, horrorfilmes poszterek, így végigpörgettem az agyamon, hogy mik voltak azok, amik így megmaradtak, és akkor így leírtam őket, hogy lehet, hogy később találnék ezeknél jobbakat is, ezt így előre bocsátom, de ezek voltak az első gondolataim, úgyhogy ezek kerültek rá a listára. Lehet vele egyébként bőven vitatkozni, valószínűleg lehet, hogy még én is vitatkoznék egy pár nappal később vele, hogyha tényleg jobban átgondolnám, de tehát így állítottam össze a listámat, úgyhogy ilyen megérzések kb. Tudod, amik így egyből eszembe jutottak. Mert nehéz azért, nehéz. Ha lenne egy mondjuk egy 100-as lista, amiből választani kell, az már könnyebb, tudod, de így, hogy szinte végtelen a tárház a horrorfilmes posztereknek, így azért elég nehéz volt. Igen, és itt meg is említetted, de kihangsúlyoznám, hogy itt csak a poszterekről van szó, hogy mennyire jók, tehát nem a filmről. Tehát most gondolok, nekem nagyon nagy kedvencem a Suspiria, sőt, kedvencem, meg a Ragyogás is, de egyiknek sem tartom erősnek személy szerint a poszterét. Nem rossz poszterek, de nem tartom annyira erősnek, hogy vannak sokkal jobbak, mondjuk nagyon rossz filmeknek is vannak nagyon jó poszterei. Például egyébként, most mondok egy ilyen furcsa dolgot, ilyen poszter nem lesz itt az én listámon, nálad nem tudom végül is, de annak ez az összeállunk filmek, meg annak a kiadónak, tipikusan arra sok energiát megtettek, hogy jó posztereket csináljanak a filmeknek, de a filmek azok szerintem nézhetetlenek, tehát még meg sem akarom nézni, olyan szinten rosszak,
de lehet a büdzsének a nagy része arra ment, de egy normális jó posztert tudjon csinálni. Na de itt, amiről szó van, nagyjából klasszikus poszterek, igazából vannak nagyon jó új poszterek, és itt gondolok arra, hogy mondjuk az Árófilm szokott ugye újfajta posztereket csinálni, vagy borítókat bizonyos filmekhez, amik szerintem fantasztikusak. Itt pont beszélgettük itt Zebrával privátban, ott van az egy amerikai farkas ember Londonban, meg a Nightbreed, a éjszaka szülöttei, hogy ez az én véleményem, de Zebra például a Nightbreed-nél egyetértett, hogy az új verzió, amit az Áró csinált, még jobb, mint az eredeti. Főleg a Nightbreed-nél, mert ugye el is tolták ott a kampányolását a filmek szándékosan, hogy slasher filmek akarták, na mindegy. Csak hogy itt arról van szó, hogy mennyire jó egy borító konkrétan ebben a kis adásban. Nem a én konkrétan most úgy csináltam, tegnap, hogy hazamentem fáradtan, gyors tízet összeválogattam, ami nekem nagyon tetszik. Én még azt sem mondanám, hogy ez a 10 kedvenc borító, meg van is olyan film, amit most itt hirtelen nincs itt nálam, lehet, hogy nálad, ezt nem tudom, a 10-be, de például Night of the Creeps című filmnek szerintem rohadt jó borítói vannak. Hallod, az ennyivel csúszott le a 10-es listáról a Night of the Creeps. Majd csak ráírtam, azt majdnem rájöttem. Én is úgy voltam, hogy gyors összekapkodtam. És pont most így nézem, hogy valami hiányzik Night of the Creeps, és annak kettő vagy három van, ami rohadt jó, de kettő minimum. Van az a csontvászkezes, ami fogja a kilincset. Meg... De hozzá neked? Igen, meg van, amikor a lépcsőn állnak, ugye, és akkor pusztítják ezeket a érgeket. Ez a rohadt jó. Tudod, amikor sajnálok, hogy lecsúszod, basszus, most jut eszembe, amit nagyon szeretek, borítót emlékszem, még a Facebookon is volt borítóképem, a House szérián, ahogy tudod, a kéz, ami bakker! Az nagyon patika, az is, de most jön. Meg nekem a kedvenc rendezőm, hogy a Dario Argento. Nagyon gondolkodtam, hogy idehozom a Deep Rednek az újfajta poszterét, amikor az van rajta, hogy a nőnek az üvegen átterik a fejt. Baromilyen jól néz ki, de végül Argento filmet nem hoztam. Illetve amit még nagyon csipázok, az Inferno-nak a poszter, ez a koponya rajta és tiszta láng van mögötte, de amivel kiadta az Árófilm, egyik borítója se az van. Tehát azon csak egy sima, hogy fekete háttérrel van, de ezt el akartam hozni, mert régen többen a DVD-t adtak ki, ugye, hogy rajta van az a koponya, ami így lángol a háttér, és nekem az annyira tetszik, hogy a hangulat, és akkor megláttam így fiatalként, ilyen kis tinédzserként, annyira elkapott az a hangulat, és tudom, egy Inferno, egy pokol a címe a filmnek, így annyira sejtelmes volt. Igazából az a lényeg ennek az egész kis beszélgetésnek, hogy milyen érzéseket váltanak ki ezek a poszterek ugye belőlünk, de szerintem lesznek itt közös pontok, meg nyugodtan kritizáljuk egymásnak, hogy szerinted jó egy poszter, szerinted hát nekem ez annyira mondjuk nem jön be. Úgyhogy kezdjük is el, hogyha szeretném, hogyha Zebra te lennél az első, aki az első filmet megmutatnád, egy posztert, vagy bármit elmondanád, hogy mi az, ami neked bejön. A legelső, amit felírtam a listára, és ez gondolkodás nélkül írtam fel a listára, az nem más, mint a Maniac című filmnek a posztere, ami szerintem egyszerűen így annyira jól összefoglalja a filmet. Tehát ránézel arra a poszterre, ugye most miről van szó, egy férfinak az alsó teste, a két láb, ugye az egyik kezében egy kés, jobb kezében egy kés, a bal kezében pedig egy skalp, egy női skalp van, és az egész annyira tényleg barom jól átadja a film hangulatát, oda vonzza a tekintetedet, és hát a film szerintem alapban nagyon jó, szerintem egy nagyon-nagyon jó filmről beszélünk alapból, és méltó szerintem ez a poszter hozzá. Az úgy is van fenn a polcon egyébként ez a film, hogy így ki van fordítva, tehát nem a gerincet mutatja, hanem az ki van fordítva kifelé, mert imádom azt a posztert, imádom ezt a képet. Beteg, nagyon beteg, és tök jó, hogy ezt így rámerték tenni a borítóra. Sőt, ebből nekem van egy szobrom is egyébként ott valahol, amiből ilyen 500 darabra limitált szobrom, és az ezt ábrázolja, egy Maniac felirat, és rajta két láb, és a skalpot tartó kéz, meg a kés. Szóval szerintem baromira betalált ez a poszter, és hát az a slasher életérzésben ebben. Ebben szerintem teljes mértékben. Pont elő akartam hozakodni ezzel a busszal, mert láttam, hogy régen még a Battery is not included, hogy csinálta egy, ez mekkora kb. Tehát elég nagy. Ha szeretnéd, idehozom most. Hozd már ide, meg akarom nézni, hozd már ide. Mert emlékszem, hogy mesélted is, hogy ezt a Németországból rendelted, vagy hogy volt, és akkor a postások még egy kicsikét ott szerepelt neked, hogy
odaérjen, aztán félhető, hogy meg ne sérüljön azért, mert elég nagy, meg törékeny egy darab, de ez egyébként ez a Nameless Media adta ki? Kérdésedre válaszolva, igen, ezt a Nameless Media adta ki. Tjú. Róla van szó. Azt a debutá. Tjú. Lázsa, want you not to go out tonight, hoppá. Igen, így. Ez nagyon patika, hallod. Igen, a Nameless Media adta ki, Németországból érkezett. Hát mondjuk úgy tűkönültem, mikor hozták, mert féltem, hogy eltörik. Ugye ez egy nagyobb doboz része, tehát ebben volt póló, egy kiadvány volt hozzá, tehát azért egy kicsit, tehát egy baromi nagy dobozt képzelj el egyébként, van kint a tárolóban. Sajnos a póló XL-es, úgyhogy én nem fogom felhúzni. De ja, és hát imádom ezt a szobrot, mert ezt a posztert is alapból rohadtul imádom, és ezt a filmet is nagyon szeretem, mert szerintem egy nagyon egyedi slasher filmről beszélünk, egy olyan, hogy gyönyörűen van szerintem fényképezve, baromi jó megoldások vannak az egész filmben, és szerintem iszonyú beteg ez a film, de tényleg az. Igen. És jó értelemben, tehát nincs benne az öncélű erőszak, amitől általában azt mondják egy filmre, hogy ez egy beteg film. Nem egy olyan, nem nincs tele öncélű erőszakkal, hanem tényleg egy bemutatják valamennyire, úgy érzem, hogy így, hát hitelesen, jó, nyilván egy slasher filmhez mérten hitelesen van bemutatva az őrület, ami a gyilkosban van, ugye a hallucinációival is, meg mindennel együtt az utolsó jelenet, aki nem látott, az nézze meg, baromi jó ez a film szerintem. Egy igazi pszichopatát mutatnak be a filmbe, tehát ez tényleg az, hogy engem ilyen hátborzongató az egész. És ez egyébként milyen anyagból van ez a szobor? Hát, nem tudom, szerintem nehéz, jó nagy súlya van, úgyhogy nem tudom hogy pontosan megmondani neked, hogy milyen anyagból van, de törékeny. Tehát valami, nem tudom pontosan, miből csinálták. Nekem is van a Nameless, tudod, az X-Pro a figura, az is ilyen, azért. Na hát azt, annak is jó posztere van most jut eszembe, az a UFO pofával, és egy tök jól néz ki. Na, az is kaptam én is egy pólót, meg szoktam néha viselni. És nekem is azt hiszem nagy, lehet XL-es volt nekem is benne, de na mindegy is. Na szóval az én első, amit én mutatni szeretnék, egy félig meddig Lucho Fulci film, amit Bruno Mattei, és a címban egy Fragasso fejezett be. Ez egy Severin Blu-ray egyébként, a Zombi 3-nak a plakátjét, nem tudom mennyire látszódik, de majd be fogom tenni, úgyis képbe. Az a lényeg, hogy tehát azért mondom, hogy nem feltétlenül a filmekről beszélünk, bár én ezt imádom, mert pont akkor G.V. Cooper-re csináltuk az adásot, volt egy ilyen kérdés, hogy bűnös élvezet ez a film. Én ott arra nem tértem ki, de nekem ez lenne a kedvencem, ez a Zombi 3. És maga az a plakát, sokáig gondolkoztam is, hogy magamra tetováltassam, de igazából a tetováló művész lebeszélt róla, mert olyan kis ilyen részletek vannak az ökölben bennem, az elég van itt egy hatalmas ököl, ami rajta van két szem, egyébként többen betették már szem horoszkópra is, meg különböző csapatok, hogy össze van ugye montázsa a különböző horrorfilmekből ez a ököl, hogy a szemek valószínűleg Freddy Kruegernek a szemei, akkor az egyik figura az a Tales from the Crypt-ből van, a 1972-esből, úgyhogy ilyen mindenfelől vannak ilyen összemontázsóval részlet, de mégis olyan hangulatos ez az egész, hogy kivált belőlem egy olyan érzés, hogy hú, ez a filmet, ezt meg akarom nézni. Tehát hogy nekem ez számít, hogy van is egy ilyen poszter, amit alá is írt, ugye Fragasso meg a felesége Rosella Drudi. Imádom ezt a filmet is imádom, de magát ezt a posztert is. Tehát ez egyből gondolta, hogy erről fogunk beszélgetni, erre az adásra ez ott lesz. Tehát ez is bizonyítja egyébként, hogy az olaszok sokszor mire képesek úgymond, hogy nincs pénzünk még, hogy poszteresen normális, de meg tudunk úgy, össze tudjuk úgy montázsolni, hogy különböző filmekből, hogy rohadt hangulatos lesz. Hát szerintem, hogyha valaki horror rengó, és ez nem tetszik úgymond, vagy nem indít el benne valamit, az a gond van szerintem. Tehát nem hiszem, hogy ez nem tetszik egy horror rengó, hogy kinéz ez az ökölnek, hogy benne vannak ezek a különböző pofák. Szerintem fantasztikus kis filmecske. És aki szereti az ilyen jó kis trash horror filmeket, az nézze meg mindenféleképpen. Na Zebra, számodra mi a vélemény erről a poszterről, illetve utána rá is térhetsz a második filmre. Baromi jó, hangulatos szerintem az a poszter, és hát külön
fun igazából ez az összeomlózása a dolgoknak. Kreatívok, hát ilyen szempontból így kreatívok voltak mondjuk ugye az olaszok, de hát meg lehet nekik bocsátani ezeket a kis megoldásokat, tehát hogy így. Hát nekem is nagyon tetszik ez a poszter, igazából én szerintem külön ad neki egy kis extra hangulatot az, hogyha az ember felismeri benne azokat a dolgokat, amiből így összehet montázsolva. Hát mondom, az olaszoknak ezt is meg lehet bocsátani, meg annyi sok más dolgot. Így értik ki a kreativitásukat, meg ezek voltak a lehetőségeik, gyarítom a sokszor. Úgyhogy én szerintem nagyon hangulatos az a poszter, és ez a kis montázs dolog még ad neki egy plusz hangulatot. Így van, így van. És akkor mi a második számodra? Hát másodiknak egy olyat hoztam, ami talán nem lesz nagyon meglepő. Egy elég híres filmről van szó, és szerintem a plakátját is mindenki ismeri, aki horror rajongó. Pólóm is van ilyen, nekem is, meg még sok ezer másiknek, ez a Péntek 13 klasszikus plakátja, amit erről a listáról igazából nem tudtam kihagyni, mert szerintem ez hasonló a Maniachez, ugye visszafogottabb, sokkal visszafogottabb, mint a Maniaché, viszont baromi jól átadja a feelinget. Igazából a Péntek 13-nak szerintem egy csomószor voltak tök jó izéi. A második résznek is tök jó plakátja van, de az első az, ami olyan, hogy így nagyon megragad szerintem az emberekben. Nekem nagyon tetszik ez a fajta, meg ugye az alak, maga a gyilkos alakja, és ahogy tartja, csak egy sziluett, ugye, kés és magában a sziluettben benne az erdő és az áldozatok, és tök jó frankó hangulata van, tök jól átadja, amit kell, és ez is szerintem egy olyan plakát, ami így megragadja az ember tekintetét, meg a fantáziáját is az embernek. Mert ez azért sokkal sejtelmesebb, mint mondjuk a Maniac, ahol azért rendesen az arcodban van nyomva, hogy ez egy erőszakos alkotás. Itt pedig sokkal sejtelmesebb, úgymond az erdei táj, meg minden, és csak maga a gyilkos sziluettje látszik. Ugye a Maniacben például nem is csinálnak titkot abból, hogy ki a gyilkos már az elejétől kezdve. Igen, pont a Zelenyászki Gyuri címborának van egy ilyen pólója, pont én találkozom, azt vettek fel ezt a Péntek 13-asat. És mindig elveszek a részletekbe. Annyira szépen meg van csinálni mondani a gyilkos sziluettje, és akkor benne a tábor, meg a tó, meg minden, annyira fantasztikus és sejtelmes. Érdekes, hogy ott a második, annak is jó a poszter, ahogy mondod, de az nem ennyire jó szerintem. De ebből az előttől van egy 3D poszterem is egyébként, amit a McFarlane Toys régen kiadott ilyen 3D posztereket. Pont ebből, meg a Nightmare on Elm Streetből van 3D poszterem. És hát imádom, tehát kötelező volt beszereznem ezt a 3D posztert, ez nagyon tényleg olyan, hogy kell egy horror rajongónak. Legalább egy poszter, vagy egy valami, ami a Péntek 13 első résznek a borítója, mert tényleg baromi jó ez a borító, nagyon szeretem. Igen. Hát ez egy, hát igen, de érdekes, hogy milyen ikonikus lett ez a film egyébként, pedig az is azért innen-onnan. De egyébként tényleg egy fantasztikus posztert, a posztert nézzük, az tényleg az egy annyira is sejtes. De egyébként érdekes, hogy a, nem tudom, hogy láttad azt a verzióját a poszternek, amit Magyarországon is kiadtak VHS-en, meg DVD-n, hogy csak egy sima kék háttér van, és egy véres kés van benne. Igen, így. Van olyan DVD-n, igen. De én nem tudom, hogy miért nem használták, mert biztos, hogy jogi probléma volt is, hogy megvegyék, vagy nem tudom. De az mennyivel jobb tényleg az eredeti, ez annyira egy szép ilyen, tényleg mesterműködő. Láttam egy DVD vagy Blu-ray kiadás volt, nem tudom, hát a világ egyik leghányadékabb borítója volt azon a kiadáson, de egy Péntek 13 első rész. Én nem értettem igazából a koncepcióját az egésznek, ez egyébként ez egy 2010-valahányas kiadás, tehát egy újabb kiadása volt, és az volt rajta, hogy állt egy emberke rajta, egy ilyen sziluett volt az is, ilyen színes volt, minden szín volt rajta, tehát egy emberke rajta, de olyan, hogy te is megrajzolhattad volna kb. Úgy nézett ki, és egy láncot tartott a kezébe, a két kezébe egy láncot, és így lógott le a két oldalt a lánc, és így nem ért, és a Péntek 13 első részének volt ez a borító. Ajaj, ez nagyon a vásárló megtévesztése. Hogyha megtalálom, elküldöm neked, hogy be tud tenni ide a videóba. Hallod, ez nagyon megtéveszi azért, aki nem látta a filmet, az nagyon nagy csalódás fogja élni szerintem, nehogy. Nem ilyen. Csak kellemes csalódás, mert annyira szar az a borító, hogy inkább max kellemes csalódás fog élni. Az film legalább nem olyan szar. Igen. Na, a második nálam, szintén egy olasz filmecske,
Luigi Gozzi-nak a Paganini Horror című filmjének a borítója. Fantasztikus szerintem, hogy kinéz ez a borító, tehát alapból át ez a koponya, hogy ugye itt van a hegedű a kezébe, és a húron ugye csorog le a vér, akkor itt vannak ezek a kottalapok, amiket fúj a szél, hátul egy sejtelmes kastély a két szereplő előtt. Imádom ezeket az olasz posztereket, hogy annyira sejtelmes, ezek a grafikák annyira tetszenek, hogy rajzol vannak ugye ilyen klasszikus módszerrel, ott hátul a telihold, tényleg az ember már egy ilyen kifejezetten kellemes hangulatba tesz, és tudod, hogy egy ilyen hasonló posztert nézel meg, vagy a Zombi 3-at, akkor tudod, hogy neki belőle majd olyan érzés vált ki ez az egész, hogy tudod jó, hogy nem egy ragyogást fogsz nézni, de tudod, hogy egy rohadt jó szórakozás lesz a film, hogy egy ilyen cheesy filmet fogsz látni, amit egy popcorna meg tudsz úgymond nézni, és nem kell úgymond rákészülni a filmre, tehát nem kell itt nézni aztán magadat ilyen különféle hangulatokba ringatni, ért ezt beteszed is nézed, tényleg, mint egy pizzával tényleg, és ez egy annyira egy fantasztikus ez a borító. A film az most nem akarok arra kitérni, nézhető, meg úgy szórakoztató, de az a lényeg, mint a borítóra van szó, abban a filmnek a címét is imádom, hogy Paganini Horror, úgyhogy ez tényleg azt mondom, hogy egy ilyen posztet szívesen el tudnék, és van is egy ilyen pólom tényleg, csináltattam direkt, mi kommentem találkozni Kodzival, ezt még alá is írta nekem. Itt annyira nem fog látszódni, de valamennyire talán. Na, de a lényeg az, hogy ez a poszter, ez baromi jó. Úgyhogy ez fantasztikus szerintem. Mit gondolsz erről, Zebra? Hát, hogyha eszembe jutott kapásból, amikor a téma feljött. Tehát ez nekem is nagyon tetszik, ez a poszter. Ez nekem is eszembe jutott. Volt olyan, ami ugye valószínűleg a 10-es listában nem került volna bele, mert itt azért olyanok vannak, amik jobban így a szívem csücskei. De nekem is eszembe jutott egyébként, miközben gondolkodtam, ez tényleg egy valami jó poszter. Ez tényleg kurva az a poszter. Teljesen megértem, hogy rákerült a listára. És mióta ugye voltam találkozni vele, azóta folyamatosan hallgattam ennek a filmnek a zenéjét, mert a lánycsapat ugye előad két dalt a filmbe, a legelején, meg a közepén is. És hát messze vannak úgymond a jó dal fogalmától szerintem, de annyira fülbemászó kis dalok, meg... De nem is tudom, hogy pont hallgattam az audio kommentát egyébként a filmben, és mondták, hogy még a zene is azt hiszem egy Aerosmith dalnak a változata, úgymond. Az Isten, fantasztikus. Imádom ezt a filmet, minden porcikáj, de poszter, muha, mestermunka. A harmadik nálad? Hát, hogy már nem maradjak ki az izéből, akkor én is hoztam egy olasz filmet, jó? Az egyik kedvenc filmem Fulcsitól, meg úgy szerintem az egész olasz filmgyártásnak, horrorfilmgyártásnak az egyik legjobbja számomra, ez a City of the Living Dead. Wow! Az nagyon infatív. Azt a posztert, ugye nyilván több is van, de azt a posztert, amikor a sírkövek ott vannak, és a holtesteknek csak így orrig látszanak, így bújnak ki épp a földből a zombik. Barom jó. Annyira, az kin is van az ágy. Egyébként jó, hogy mondod, ez felhúztuk ugye a Nightbreed-et, meg a American Werewolf-ot, mert a City of the Living Dead-del, ezzel, amit mondom, ezek pont az ágyon fölött lógnak ez a három, meg még egy Tremors plakát egyébként, de tök jó, hogy pont ezeket hoztad fel. Ez a City of the Living Dead nekem tényleg olyan volt, hogy ez a plakát, ez nálam nagyon-nagyon betalált. Ez a hangulat, a háttérben a temető, ott az alakok, a zombi alakok másznak, tudod, elő a sírból, és vonulnak, ott van a sírkő elől, és akkor ez a zombi fej pedig így jön ki a föld alól. Imádom, annyira hangulatos ez a plakát, és a filmet is nagyon-nagyon szeretem, tehát ez nekem az egyik kedvenc olasz filmem, úgyhogy nagyon-nagyon király ez a film. Ez a film is, meg a plakát is, nagyon adja ezt a gótikus horror hangulatot. Én azt hittem, mert szóba került privátba, hogy a másik poszterét fogod mondani, amikor ott van egy ilyen város alatta, és fent van az a zöld. Nem. Én azt, nekem az rohadtul tetszik, az tetszik nagyon, igaz, az a zombi pont nincs benne a filmben. De várjál, más címen is fut, nem? Azokon a plakátokon nem City of the Living Dead van, azt hiszem ráírva. Jó kérdés, meg nem mondom neked. Úgy emlékszem, hogy arra a plakátra nem City of the Living Dead van írva, hanem valami más. De mindegy, azt is betesszük majd ide azért, de én tudom, melyikre gondolsz, mert ez tényleg egy fantasztikus vagy sejtet. Tudom, melyikre gondolsz, igen, hangulatos ez a poszter, de nekem ez a sírból kimászós, ez az, ami szívem tücske. Ez nagyon jó. Tényleg, hogy mondod, elkapja az eszenciát a filmnek, ez a gótikus
hangulatot, meg hogy ugye ez a kis város ugye el van ott átkozva, és akkor mászkálnak ezek a szellemzombik. Tényleg amúgy egy rohadt jó plakát, mondjuk a Fulci filmeknek amúgy is azért odavertek a plakátjai, elég csúnyán szerintem. Jókat csináltak, gondolok itt a House by the Cemetery, annak is rohadtul tetszik az a borítója, ami rajta van, meg a Beyondnak, hú, na hát azt mondta. Egyébként, ha már itt üzének van Beyond, az első, talán az, nem a zombi volt az első Fulci film, amit láttam, de a Beyond volt az, ami nagyon megmaradt nekem. Tizenéves, tizenhányos koromban, amikor Beyond, az, nagyon-nagyon szeretem azt a filmet, és ott annak is, nem is tudom már mi volt a plakátja, de magára arra emlékszem, hogy azon, amit én láttam, azon rajta volt az a férfi, aki oda fel van szögelve, tudod, a falra, az a rothadó hullam, rajta volt a vak lánya, hogy sikít, és ez nekem nagyon megmaradt. Ez De a hivatalos poszteri autóm az, amikor a Kátriónnak megpróbálnak, hogy elvágja a torkát egy kéz. Igen. Az is nagyon patika az a poszter. Na hát akkor én is egy Fulci filmmel jövök harmadiknak, bár ezen a kiadáson, majd beteszem ide a képet, a zombi, tehát a legelső zombinak, ugye ez a zombi lenne rajta, de szerintem sokan ismerik, mert Magyarországon az Ultrafilm is ugye kihozta a DVD-n, és az volt rajta ez a kép, ez a fekete háttér, és ez a rothadó fejű zombi, amikor éppen kijön a földből. Ezt hoznám fel harmadiknak nálam, mert... Ultrafilmen az van, amit szerettél volna mutatni? Tessék? Az ultrafilmesen az van, amit szerettél volna igen, mutatni? Igen. Itt van. Az mutatnám meg akkor? Hozd már ide. Mert igen, ez egy tipikusan talán mondhatom, hogy a kedvenc zombi filmem, bár azért, na vannak azért sok jó, de nekem ez a kedvencem, és hogyha egy igazi zombis filmet akarok megnézni, akkor biztos, hogy ezt teszem be. Azaz. Úgy. És ez tükrözi az egész filmnek a hangulatát, mert ez egy olyan zombis film, ami tele van zombival. Tehát nem olyan, hogy csak néha-néha mutatunk egy-egy zombit. Igazi rothadó, csúszó, ilyen szétmáló zombik vannak benne. Fulcinak a mestere volt egyébként. Imádom azt a filmet amúgy is. De ez a poszter 10/10, tehát ez nem is lehet igazából. Nincs még egy zombi film szerintem, hogy ennyire jó poszter van szerintem. Neked mi a véleményed róla? Egyébként pont most így levettem, és pont volt ott egy Deodato, és nagyon szeretem ezt a borítót, nem tudom mennyire fog látszani. Annyira nem, de ez a Shameless-es, ugye? Igen, ez a Shameless-es, ez a Cannibal Holocaust, a House on the Edge of the Park és a Phantom of Death van ebbe a kiadásban, pont nem akarja a mutatni szépen. Ez a Deodato Cinema of Death kiadvány egyébként. Csak így nagyon, ennek nagyon szeretem a borítóját egyébként ennek a kiadványnak, de csak így hirtelen levettem most a zombival együtt. Ha? Egyébként a zombi plakát pedig, hát igen, ez a zombi fej, amint mondtam, ez volt az első Fulci film, amit láttam valószínűleg, úgy emlékszem. És hát ez a zombi fej azért ezt ezer közül felismeri szerintem mindenki. Tehát ez Amikor még úgy néztem horrorfilmeket, hogy nem igazán tudtam a rendezőket, tudod, csak úgy néztem a horrorfilmeket, még ilyen kölyökként, 10 pár évesen is, akár 13-4 évesen, amikor elkezdtek ezeket így már jobban nézni, akkor is ezt a zombifejt akkor is felismertem volna. Tehát, hogy tényleg ez egy elég kultikus, viszont úgy emlékszem, a filmben nincs is nagyon sokat benne ez a zombi, tehát ő egyszer feltűnik, aztán így kapos egyet. Aztán érdekes, hogy pont ő lett így az arca ennek a filmnek egyébként. De ja, hát ez kult, tehát tényleg olyan, hogy így én is, meg szerintem mindenki más ezerből felismeri ezt az emberet. Ez a kis kukacokkal a szeméből, ahogy mászott. Igen, és pont mondta a színész, aki játszotta, hogy majdnem belemászott az orrába az egyik, és akkor úgy kapták el, úgy igazítettek rá. Mert pont a Blu-ray-en van rajta egy ilyen interjú, pont még azzal a ilyen dublőrrel is, aki ezt alakította. De annak ellenére, hogy nem sokat van benne az a zombi, ugye, mert ugye ez nem egy ilyen főszereplő zombi, úgymond, rengeteg fajta gyönyörű zombi van ebben a filmben, aki szeretne egy zombi filmet, ezt ajánlanám mindenféleképpen. És akkor neked mi lenne a negyedik poszter? Negyedikre? Ismét egy klasszik, a Reanimátor című filmnek az a plakátja, amikor Herbert West ül az asztalnál, előtte a levágott fej, ami él, körülötte mindenféle kémiai eszközök, és egy kémcsövet tart a kezében, és abból jön ki a zöld íze. Egyébként itt van a kép, de basszus, valamiért nem akar a kamerám zoomolni, tegyem a szívem alá,
Most jó, ha? Ügye szép, ha? Hú, ez nagyon kemény. Szép borító. Nagyon szeretem, alapból most ezt így előre bocsátom, hogy több olyan borítón is gondolkodtam, de nem akartam nagyon egy irányba elvinni a dolgot. Én nagyon szeretem a rajzolt borítókat. Nagyon szeretem alapból Frank Prazetta és Boris Vallejo-nak a klasszikus fantasy alkotásuk. Ugye az a baj, hogy Prazettát beválogattam volna, de horrorfilmhez nem nagyon csinált filmborítót, ő inkább fantasyhez csinált filmborítót, meg fantasy témájú képei vannak, rengeteg Conan témájú képe van például. A Fire and Ice-nak nagyon szeretem a borítóját, de sajnos az is egy fantasy rajzfilm igazából, úgyhogy sajnos nem tudtam Prazettát betenni ebbe a listába, de nekem egyébként ő az egyik kedvenc művészem ilyen téren. Vallejóval egyetemben nyilván, de Prazetta az, aki nagyon szívem csücske, és nagyon szeretem az ilyen rajzolt borítókat. Tehát én imádom ezt a 80-as, 70-es, 80-as évek eszenciát, annyira átadják nekem ezek a nem a filmből összevágott képek, tudod, hanem tényleg meg van rajzolva, egy artwork van csinálva, úgymond a filmhez, és ez nekem az, ami. És ez a kicsit fantasy is beütés, ez nagyon tetszik, és hát ez a Reanimator poszter, ez gyönyörű szerintem. Egyetértek, tényleg egy fantasztikus borító. És pont, hogy így meséltél a 80-as évek eszenciájára, kicsit meg is szorult a szívem tényleg, hogy még a borítók is odavertek a 80-as évekbe. És főleg ezek a 2000 utáni borítók, hogy mondtad, ezek az összeollózott, tényleg photoshopot, annyira látszik, hogy fogunk van ilyen képünk, és akkor összemontázsoljuk, hogy nagyon ritka, amikor jó posztereket tudnak szerintem csinálni, pedig amúgy van rá példa, most például hirtelen eszembe jutott a Psycho Gormannek a posztere, szerintem ez tök jó, ilyen modernebb filmek közül. Igen. Jók egyébként, akadnak jók, de szerintem ott maga a rendező is, meg akik atyáskodnak a film fölött, azok olyanok, akik fordítanak erre is energiát. Tehát, hogy így most igen. Pitchnek vannak tök, volt, azt hiszem tök jó. Pedig mondjuk azt is veszem a filmben egy kép, hogy csak az alak, tudod, az erdőbe sétál be a női alak. Barom jó volt ez a poszter, attól függetlenül, hogy nem egy ilyen klasszik artwork volt, de nekem nagyon tetszett. Vannak egyébként tényleg ma is jók, csak ja, olyan hozzáállás is kell hozzá szinten a filmkészítőkből. Érdekes, hogy mondod, de pont, hogy aki csinálta ugye a Psycho Gorman, ez a Steven Konstanski, ez a horror rajongó, hogy eszembe jutott hirtelen a Hatchet filmeknek a plakátja, hogy tök jók is, azt meg az Adam Green csinált, hogy ilyen echte horror rajongók, hogy lehet, hogy még erre is ugye rászólnak, hogy legyen már normális poszter, mert ők is úgy nőttek fel, hogy ez ugye fontos volt ugye számukra. Úgyhogy nekem a negyedik, ami jön, hát szintén egy olasz film, Zombi Holocaust című filmnek a borítója. Imádom ezt a borítót, de hát a filmet is imádom, de most a borítóról van szó. Ez is megjelent Magyarországon egyébként úrna filmben. De ez a borító, hát ez összefoglalja a 80-as évek cheesy horrorfilmjeinek az eszenciáját, tehát annyira, hát, ahogy mondta ezért Tóth Gyula is, hogy annyira rossz, hogy már jó ez a film, csak más szóval mondta. Nekem rohadtul tetszenek ezek a zombik. Hát, hogy mondjam, ezek a halvány másolatai a zombiféle, a furcsiféle zombiknak, mert hát itt nagyon össze-vissza malizgálták az embereket, de nagyon jól néz ki szerintem ez a zombit a borítón a háttérbe is. Hát így bennem is egy olyan érzést indít ez a film, hogy rájönjük, ezt meg akarom most nézni. Jó kis pálmafák itt alól, tehát látszik olyan, mint a szigetes. Hát a zombi, meg a holokausz, meg a cím is ugye két ismert nagy olasz horrorfilm lett ugye összevágva. Úgyhogy de volt más cím is, egy Dr. Butcher, tehát egy Dr. Hentes, tehát úgyhogy fantasztikus. Azt mértem, hogy a főszereplőt a filmben, hirtelen nem láttam meg, de ilyen McCallough. Ugye játszott a zombiba is, pont a furcsiféle zombiba, ebben meg az Alien Contamination-ben azt mondta az interjúban, ami rajta van a zombinak a pont ennek a Blu-ray verzióján, hogy a világ egyik legrosszabb film. Ez a zombi valóka. Nem értek egyet, de ilyen echte angol. Ez a pipogya, kicsikét, hogy ahogy mondjam, ez a gazdag angol ott ül, és akkor ő szégyelje szerepelt ilyen. Ez a világ egyik legnagyobb csodája, ez a film létezik, úgyhogy szerintem a borítót nézzük, fantasztikus a film, az meg erre a borítóra egyébként, tehát hogy nekem az első gondolatom most így kamerába bemutatta ezt a borítót, ismertem nyilván a borítót, de most így mutatok, beszélsz róla, és arra gondoltam, hogy
ez tipikusan az a filmborító, hogy ott van egy ilyen 20 fős társaságnál, söröztök meg mindent, kitaláltak, hogy filmeztek, leveszed a polcra, hogy ezt akarod, ránéznek a borítóra, és akik ott maradnak, azok a barátaid. A többiek, tudod, inkább elmennek a picsába hozzá. De igen, amúgy jó egy kis véres borító, aki most szúrtam ki rajta egy indiánt itt a sarokba, hogy ott egy ilyen macsete van a kezébe, és az van ezen minden, úgyhogy imádom. Tehát imádom ezt a borítót. Ez egy horror rajongónak szerintem ez tényleg olyan, hogy na ezt, ezt meg akarom nézni. Hát aki még nem horror rajongó, az meg messziről kerüli szerintem. Úgyhogy te egyébként szereted ezt a borítót? Nekem tetszik. Bájosan gagyi egyébként ez a borító szerintem. Akkor mi az ötödik nálad? Kíváncsi vagyok. Hát az ötödik, ez egy nagyon fantasy-s borító lesz, és pontosan ezért nagyon szeretem, nagyon átadja ezt a feelinget. Nekem ez az Army of Darkness-nek az a borító, amikor Ash, mint egy nem tudom, Robert E. Howard novellából kilépett, kigyúrt csávó láncfűrésszel belép középre, a lábánál ugye a nő öleli félve, mert jön az Army of Darkness, áll ugye a felborult autóján, a csontvázak másznak fel, és hátul pedig gyűlik a sereg, az Army of Darkness, meg egy vár is van a háttérben. Ez nyilván nem ezt adja a film, az a helyzet, hogy szerintem pluszban rátesz egyet, hogy a film egyáltalán nem veszi komolyan magát, és nyilván mindenki látta az Army of Darkness, barom jó film egyébként, azért is kifejezetten szeretem, mert azon kevés filmek egyike, amik elértek azt nálam, hogy hangosan nevessek rajtuk. Úgyhogy ezt muszáj voltam beválogatni, már maga a fantasy feelingje miatt ennek a film is nyilván félig meddig fantasy film, és ez a borító tényleg úgy néz ki, mint egy ilyen igazi klasszik sword and sorcery filmnek a borítója. És nagyon imádom azt, hogy ott vannak ezek a kardos csontvázak, meg minden, és egy láncfűrész van érted a kép közepén. Baromi jó szerintem, nagyon jó az a borító, nagyon szeretem. Igen, de egyébként neked ez a kedvenc Evil Dead filmed is? Hűha, nehéz lennének. Az a helyzet, hogy az Evil Dead azon kevés horror franchise-ok egyike nálam, amelyiknek mindegyik részét szeretem. Nem tudom, hogy tudnék egy listát mondani egyébként, mert mindegyik részt másért szeretem, és mindegyik részt más milyen is, az az igazság. Tehát, hogy így elég nehéz lenne összeállítani akár a 2013-assal, vagy az elsővel is, ahol ugye dominált inkább a horror, a másodikban a horror meg a humor, itt a fantasy meg a horror meg a humor, nem tudom, hogy milyen listát tudnék erről állítani. Mindegyiket szeretem valamiért. Mm-hmm. Úgyhogy nehéz lenne egy Evil Dead-es listát csinálnom, az az igazság. Kérlek, ne kérj meg rá, hogy legyen ilyen videónk. Igen. Most hirtelen szemlított a második rész borítőkém, azt tetszik nagyon. Na, a koponyával. Egyébként majdnem az első részt raktam be, mert egyből az jutott az eszembe, amikor a hölgy ugye nyúl fel, és akkor megragadja a torkát. Baromi jó egyébként az a poszter is, nagyon szeretem. Jó. De mint mondtam, nekem van egy ilyen vonzódásom ezekhez a fantasy poszterekhez, meg ártokhoz, ezekhez a régi Frazetta és Alájóféle ártokhoz, és ez nagyon közel áll hozzá. És muszáj volt egy ilyet betegyek. Szép poszter a harmadik rész, azt mondom, de nekem személy szerint az első vagy a másodiknak jobban tetszik a posztere egyébként. De mondjuk most három zseniális poszter, tehát nem azt mondom, hogy ez gyenge, csak hogy nekem például a kettőnek tetszik a legjobban, pedig az olyan egyszerű, hogy koponya úgymond néz a képe. A másik poszter is tetszik az Army of Darkness-nek, amikor áll és feltartja a puskát, meg a láncfűrészt, meg van. Az igen. Is iszonyú fantasy feelingje van az egésznek, és ilyen kigyúrt test, tudod meg minden, és tényleg nem ezt adja a film, tehát szerintem ez egy plusz poénja az egésznek, hogy a film igen. Meg egyáltalán teszi magát komolyan. Mint egy heavy metal borító lenne, érted, a 80-as évekből. Imádom, baromi jól néz ki szerintem az a plakát is, de ez jobban néz ki ezzel a hősbeállással, meg ezzel a védtelen lányjal a lábunknál, tudod, aki ott baromi jó, nagyon szeretem ezt a posztert. Na, akkor én is jövök az ötödikkel. Szintén egy, félig meddig olasz James Cameron által
Tehát véri, meddig rendezett film, ezen értettek az olaszok. Egyébként Ovidio Giassonetis fejezte be a filmet, aki például a Tentakólia, Tentakölz, az óriás polipos filmet, annak is rohadt jó posztere van az eredeti, nem az a gagyi magyar DVD borítója kijött. Na de, ez a Piránya 2, a repülőgyilkosok jöttek címe jött ki, meg van nekem VHS-en is a kazi, hát ez gyönyörű szerintem, ez a rajzolt borító, annyira szép, meg hát, gyerek voltam, és az VHS-en láttam a tékehoz, nekem ez kellett egyszer, annyira tetszett ez a rajzolt borító, tehát, hogy repülnek itt a piranyák, itt van egy gyönyörű nő két nagy dinnyével, hogy éppen szalad a piranyák elő, de még az arcán is látszik egyébként a hölgynek, hogy fél. Annyira jól meg van rajzolva az a borító, még sötét van hátul, ott a tengerpart, látszik, hogy ilyen jó kis homokos tengerpart. Annyira jól néz ki, hogy az emberek, akik megtámadják ezek a repülő piranyák, ott van még egy ilyen hajó is a háttérbe, ott van a fáklyás Jürge is a kezével, aki ugye próbálja megégetni őket, hát nem túl sok sikerre. Alapból ezt a filmet is egy ilyen bűnös élvezetnek tartom, és nagyon szerettem a maga módján. Meg ez egy kuriózum, hogy Cameron ugye ezt rendezte valamennyire, helyenként érződik, helyenként nagyon nem. Viszont ez a borító, ez meg iszonyat jó. Talán, hogyha mondanom ki a top 3 borítót, amit valaha lehet ez nem az egyik, mert ez annyira, ha csak a borítót nézzük, ez annyira hangulatos és gyönyörű tényleg. Ez egy mester volt, aki készítette ezt a rajzot. Tehát ez ilyet nem minden ember tud rajzolni, azért ezt el lehet ismerni. Fantasztikus szerintem. De mit szólsz hozzá? Ezt aláírom, tényleg baromi jó ez a borító. Tényleg baromi jó ez a borító. És baromi jó. Na, én nagyon szeretem az ilyen rajzolt borítókat, és ez tényleg baromira ott van ez a borító. Nagyon tetszik a piranya is, ahogy ott lecsapni készül, a cicis néni is nagyon jól néz ki rajta, kell is nyilván a borító elejére. Talán még lehetett volna kicsit közelebb is állhatott volna, hogy még jobban benne legyenek a mellek a képbe, de tényleg nagyon jó az a borító. Rajtam a minden, amit kell legyen. Egyébként ugye ezt az 88 filmet adtak ki, és tettek bele egy A3-as kisebb mini posztert. Na hát azt be fogom keretezni, és kiteszem a falra, és ezzel a része. Na ugye a másik folytató. Tessék? Elérhető még ez a kiadvány, lehet, hogy ezt kéne vegyem. Nem tudom, nem vagyok benne biztos, meg kell nézni a weblapjukat, de amúgy mondom, ezt vagy a posztert azt így fel tudom. A3-ben még lehetné a kincseket találni, nem adtak el mindent belőle. Na hát ezt ajánlom mindenkinek, aki szereti ezt a filmet. Én mondom, azt ki fogom tenni a falra, úgyhogy fogom is majd az ütve fúró, de aztán majd csinálok rá egy videót is róla. Na, neked a hatodik? Hát ez egy kicsit kilóg a sorból ez a hatodik, mert ez nem egy olyan borító, ami olyan, nem is tudom, nem feltétlen vonza oda a tekintetet. Na, kíváncsi vagyok. Nem tartottam egy túl erős borítónak, és azért került fel viszont, mert ha láttad a filmet, akkor viszont szerintem baromi erős, hogy, mert felidéz egy jelenetet a filmben, ez nem más, mint az eredeti Black Christmasnek a borítója. Aha. A koszorúval, és benne a széken ülő lányjal, akinek a zacskó rá van téve a fejére. Az fasza. Nekem tetszik ez a borító, bár nem tenném top 10, de igen. Rettenetesen egyszerű borító, nagyon egyszerű borító, tényleg. Viszont emlékszem a filmben, hogy mennyire beteg az, hogy mutatják már a halott nőt, tudod, ahogy ül a székben, és rajta az acskó a fején, és bennem így mindig, nekem, én nagyon szeretem a Black Christmas, az eredeti Black Christmas-t, és valamiért nem tudom, miért nem tudtam lehagyni erről a listáról ezt a borítót. Mert tényleg nem tartom egy zseniálisan jó borítónak, biztos találtam a jobbat is ennél, de az a jelenet, meg az a gyilkosság alapból egy, szerintem elég sokkoló a korához képest, bizonyos jelenetében ez a film, akár csak a telefonokat nézzük, ugye, amik szerintem iszonyú betegek, tehát azok a lihegések a telefonban, én így borzongtam tőle, abból ez a telefonhívásos dolog, mint mondjuk a melyik film az, a When a Stranger Calls-ban is, ez a telefonhívásos rész az első 20 percben rettenetesen pusztáló, és itt is, és szerintem, hogyha az ember a hangulatát a filmnek így megérzi, akkor ez a borító, nekem számomra szerintem ez a borító azért értékelődött fel ennyire, mert baromi jó hangulata van ennek a filmnek, és tényleg vannak iszonyúan felkavaró pillanatok ebben a filmben, attól függetlenül nyilván, hogy itt se folyik liter számra a vér egyáltalán. Mert maga a tudat, hogy összezárva vagy azzal a gyilkossal, nem akarok nagyon izé, de tudod, mire gondolom.
klausztrofób rettenetesen helyenként ez a film, és ez a dolog, ez amikor a padláson ül a lány a székben, szerintem ez baromi erős. Nagyon jó bossz, most hogy beszéltél, a film kirázott a hideg a legvégén, amikor szalad le a lépcsőn a gyilkos, és közben még magyaráz, és akkor a nőt ez nagyon kemény, és annyira tetszik, hogy nincs telibe mutatva a gyilkos a filmet, tehát nem is látod igazából csak a szemét egy pillanat. Na mindegy, a poszterkúr nagyon jó, tehát, de maga a film is egy mestermunka tényleg. Kár, hogy a rendező, a Bob Clark, az nem tudott több olyan jó filmet csinálni. Egy karácsonyi képeslap igazából, kvázi ez a borító, tehát még egy kicsit így beteg is, ha így nézünk ilyen téren. Egy kis karácsonyi képeslap, csak a közepén egy megfojtott nő van, érted? És nagyon erős szerintem. Főleg, hogyha még látta is valaki a filmet, ez még plusz adat hozzá, hogy hogyan a tűnöm. Akkor jobban működik, hogyha láttad is a filmet, ha tudod, hogy mit látsz azon a borítón. Igen. Nálam a hatodik, és egyben az utolsó olasz a listámon, utána már nem olasz filmek jönnek. Azért nem akartam, hogy csak egy olasz, mert még megvádol itt valaki, hogy csak olasz horrorfilmeket nézek, egyébként ez igaz. Ez pedig egy videó között áthoztam, mert van Blu-ray-en is nekem a film. Ezt a Rozsdás 87 adta nekem, sőt a poszterét még meg is szerezte nekem, az is Vikós. Ki lesz az is a Palamon, már az is izé, már a szeg megvan, meg a dübel hozzá. Ez pedig a Halálpart, a Nightmare Beach című film. Ez egy elképesztő ütős poszter szerintem. Tehát sokáig Skype-on ez volt a borítóképem egyébként, mert ez annyira tetszik, hogy szép ilyen naplemente van, hátul buliznak ott az emberkék, tök jól érzi magukat, és itt van ez egy sisakban, ugye motorsisakban ugye a gyilkosa, és ugye a plexi üvegen látszódik a húr, hogy éppen széthúzza, és ott van egy, nem is a széthúzó, hogy egy nőnek a száját ugye befogja. Mint aki éppen meggyilkol. Annyira tetszik, hogy ugye csak ő látja a gyilkos, ugye mi történik, és visszaverődik. Tehát fantasztikusan néz ki ez a borító. Úgyhogy összességében annyit mondani kell erről a borítóról, hogy ez szerintem minden horror rajongónak megdobogtatja a szívét. Egyébként szép ez a vikóstok, mert ugye sárga tokban van, mint ahogy a hivatalos vikókaziknak kéne lenni. Bár a múltkor vettem úgy egy vikókazettát, hogy fekete tokban adták el. Na de, gyönyörű szerintem ez a borító. Te erre mit gondolsz, Zebra? Szerinted milyen? Szerintem a tükröződős borítók baromi jól tudnak elsülni, hogyha jól vannak megcsinálva, és ez jól van megcsinálva. Tényleg jól néz ki, és jól működik, baromi jól működik ez a borító. Tényleg. Neked is megvan a Blu-ray-en, égtét filmzesen? Nincs, mindig halogattam, hogy megveszem, de nem vettem meg még. De a filmet láttad egyébként? Nem. Húha, meg kell nézni, John Saxon benne van legalább, ennyit mondok el. Jó kis ilyen kis cheesy. Jó kis cheesy olasz horror film. Úgyhogy számodra mi a hetedik? Hetedik? Nem a nyolcadik már? Nem, szerintem még a hetedik jön. Hú, bár én csak kilencet írtam akkor fel. Akkor majd találsz majd még egyet. Na, király, hát akkor a hetedik, amiről azt hittem, hogy a nyolcadik lesz, az egy olyan filmnek a borítója, aminek semmi köze nincs a filmhez konkrétan. Tehát megveszed a filmet, teszem, azt nem láttad még, megveszed a filmet, ránézel erre a borítóra, és van egy ilyen feelinged, mint nekem, hogy imádom ezt a klasszik fantasy, az ártatlan nő, és a szörny, és a izé, minden rajta van, ami kell. Megnézed a filmet, és rájössz, hogy hát ennek a kettőnek semmi köze nincsen egymáshoz. Konkrétan egy picit sem idéződik meg, ez nem más, mint a Galaxy of Terrornak a klasszikus borítója. Annyira rohadt jó ez a borító. De komolyan mondom, meg ugye AT-t filmszes kiadás van meg, nekem benne van a poszter, amit ki akarok tenni a falra, mert imádom. A film viszont hagy kivetni valót maga után, így mondjuk így, nem kicsit. Ugye van egy másik borítója, ami egy full Star Wars koppintás, ugye, a dikszárnyú vadász rá van. Ez nagyon tetszett, hogy egy kis kívánni, amit nem kis. De szépen lejött a film, nekem is ez a vélemény, ugye. Viszont ez a borító annyira király, egyébként itt van, nem hoztam ide mindent, de ez itt van, ez igen, aha. Ez a hátatlan megmentése váró nő, az borzalmas szörnyeteg, meg
Alapból azok a betűstílus, hogy csorog le róla a vér, annyira szép. Imádom ezt a borítót, komolyan mondom. A film rossz, tehát ez egy rossz film. Ehhez a képhez, ennek a filmnek semmi köze nincsen. Semmi. De a legszebb, mondom, a legszebb az mondjuk ez a borító még itt ilyen szar a kép, de nem is nagyon sötét, de itt egy X-árnyú van a Star Warsból lenyúlva, ugye? Ez a borító meg szar is ráadásul. De egyébként a maga bugyuta módján én szórakoztatónak látom, tehát nem egy jó film, de szerintem vannak így értékelhető pillanatai, egy hangulata, nem? Értékelhető pillanatai ennek a filmnek, de egyébként alapjáltan nem tartom egy jó filmnek, itt van ugye a nagyba a borító, ezt ki szeretném tenni a falra, mert csodálatos. Imádom ezt az árpot, nagyon tetszik, de a filmen semmi köze nincs, tehát hogy így egy kicsit azért egy átverésnek érzem ezt a részét a dolognak. Igen, tehát a Roger Cormanék ugye nagyon értettek ehhez, hogy hogyan vicceik meg úgymond az embereket egy ilyen borítóval, hogy hogyan tudják az ember kedvét meghozni. És hát, ahogy te is mondod, hát nem sok köze van a filmhez annak a borítónak, annak ellenére, hogy tényleg egy fantasztikus borítónak mondanám, mert ilyen, hogy repül egy ilyen koponyafejű valami, és közben azt a nőt megtámadja, ilyen nincs a filmben benne. Nálam a hetedik a sorba, mindest egy ilyen amerikai film, egy Wes Craven filmnek a borítója, bár tudom, hogy nagyon sokan, észrevettem, hogy nem adják meg a kellő hát elismerést ennek a filmnek, meg nem sokan szeretik, én nekem ez mondjuk nagyon nagy gyerekkori nosztalgia fűződik, mert körülbelül az első 2-3 horrorfilm volt, amit láttam, bár már nem teljesen mondanám horrorfilmnek, ez pedig a Mocsálének a borítója. El is egy kifejezetten, amikor Magyarországon kiadták, nem ezzel a borítóval volt, de ugyanúgy rajta a Mocsálé, még egy koponya volt mellett a kazettán, egy hatalmas koponya, de ez a borító szerintem gyönyörű. Hát ez is tipikusan egy ilyen echte, ilyen rajzolt borító. A Mocsálin viszi az Adrian Barbot, a John Carpenternek a volt kedvesét ugye a kezébe, és alapból mondom nekem, ez egy ez ilyen, hát amit egy mesefilm igazából, képregény adaptáció, de hát igazából messze van, hogy adaptáció, mert Craven nem ismerte a képregényeket, nem kapott egy forgatókönyv megcsinálta, de nem is ez a lényeg, hanem én imádom. Számít, mert azokon a karaktereken alapult, tehát a képregény karakteren alapult, tehát adaptációnak számít igazából. Úgyhogy nagyon szeretem ezt a borítót, hogy így kivált belőle milyen hangot, meg ez a mocsaras háttér, meg minden, tényleg úgy elkapta a filmnek a hangulatát egyébként, mert végig egy ilyen mocsaras, ilyen lápos környezetben játszódik a film, és van még egy ilyen borítója is a Blu-ray-en, ami szintúgy fantasztikus szerintem. Baromi jó nézni szerintem, ahogy kinéz az egész át. Jó, úgy mondjuk nem az Adrian Barbó van rajta, hanem valaki más, de maga az, hogy a Mocsálén, hogy kijön egy ilyen nagy törzsből, vagy gyökérből, szerintem gyönyörű, de ezt mondanám tényleg az, ami nekem nagyon-nagyon bejön. Sőt, még a kettőnek is jó borítója van szerintem, de ez muszáj volt, hogy rátegyem erre a listára. Egyből, amikor tudtam, hogy ez az a téma, ezt tudtam, hogy ez rajta lesz. Te szereted ezt a borítót? Igen, igazából Adrian Barbó minden mennyiségbe jöhet, tehát, hogy így... Sőt, itt még mutat is magával valamit. Az az igazság, hogy tudom, hogy ma manapság nem ez az, de nekem valamiért mindig baromira tetszett az a nő. Van benne valami, ami ilyen odavonza az ember tekintetét, pedig nem is tudom. Szerintem jól ő. Pont a múltkor, amikor beszélgettünk a Hellraiser, és felhozod a Giuliát, hogy neked tetszik. Amikor pont így megemlítettem, gondoltam, hogy neked a Adrian Barbó is hasonló kategória, hogy mondjam, ilyen karakán, ilyen igazi, ilyen magabiztos női személyiség. Most azon gondolkozok, hogy melyik filmben van az, amikor szétlövik a fejét? Van egy ilyen, ugye? A Barbó? Creep Show? Igen, nem abban, vagy nem a fejét lövik szét, csak őt lövik le. Már emlékszem így hirtelen. Szerencsét, ami, hogy játssza azt a hárpiát, játssza, és nem... Egyébként tudod, van a Two Evil Eyes című film. Igen. És abban is szerepel a Romero-s verzióban. Na, ott szerintem ott tényleg úgymond szép, hogy kinéz ebbe a film, vagy hogy mondjam. Még elég huncut, amit csinál a filmben, hozzáteszem. Tehát elég gonosz nőiség,
a Valdemáros rész. Úgyhogy ja, én ezt hoztam volna fel így hetediknek, úgyhogy imádom a nyolcadik nálad. Hát egy olyan azért hoztam el a filmnek a borítóját, ami igazából nem feltétlenül a horror kategóriába sorolható, lehet, hogy inkább ilyen krimi meg thriller, de szerintem mérföldköve volt a film készítésnek, mert az első olyan film, amiben egy sorozatgyilkos után vadásznak, és szerintem elég kultklasszik ez a film, és horror körökben is népszerű. Ez az 1931-es Fritz Lang M című filmje, ami ugye azt hiszem magyarul egy városkereső gyilkos címen futott, és van ez a borítója, nem ez a klasszik, de hasonlít hozzá, majd arra keresek egy képet, ugye, amin igazából csak a kéz van rajta, és egy M betű van rajta ezen a kézen, és szerintem én ezt kölyökként láttam már, csak a borítót láttam, én nem láttam még akkor a filmet, de rettenetesen megfogott ez a borító. Nagyon tetszik nekem ez a borító. Elég piszok egyszerű. Piszok egyszerű borító, és valamiért így csak ennyi van rajta, egy kéz és egy M betű van rajta, és így bam, miről szól ez a film? Mi ez az egész? Miért van ott, azt tudod? És egy csomó olyan kérdés így az ember fejében benne van, és így látni akarja ezt a filmet. Tudod? És szerintem zseniális ez a borító maga egyszerűségében. Aha. Úgy akár, hogy most itt pont behozzá egy ilyen echte klasszikus tesz az M című filmet. És írta, nem ugrik be nekem az eredeti borítója, de úgy is betesszük ide, hogy nagyon sajnál nem tettem a rá listámra Ed Wood-tól a Bride of the Monster. Ez annyira tetszik, amikor egy ilyen zöld pofájú lugosi hozza ki a vörösejű nőt a mocsárból, hogy annyira egy szép, kellemes borító, az is rajzoltál. De egyébként igen, tehát ez a borító is jó az M-nek. Nézegettem a régi filmeket, egyébként The Old Dark House például, ugye Karloff Falnak is nagyon tetszett a borítója, az ilyen ilyet női arc rajta van, nagyon álltak meg a Bride of Frankensteinre, van rengeteg ilyen nagyon jó. Viszont valamilyen nekem a legmaradandó a maga egyediségével igazából, mert tényleg nem az van, hogy össze van montázsolva egy kép, és akkor ott mindenféle ütény, hanem rohadt egyszerű ez a borító. Egy kéz és egy embertű van rajta, és szerintem ez tényleg egy olyan borító, amelyik felkelti az ember kíváncsiságát, hogy miről is akar egyáltalán a film szólni, miért van mi az az embetű egyáltalán, hogy kerül bele a történetbe egy embetű, miért ez a címe egyáltalán a filmnek, tudod? Igen. Nálam a nyolcadik, az egy Arrow filmnek a kiadása, és itt nem a filmnek az eredeti borítóját fogom betenni, mert az nem jó szerintem, hanem az Arrow filmes borítója, mert viszont az baromi jó. Ezt muszáj is megmutatnom, a Doom Asylum című filmnek a borítója. Szerintem ez egy mestermunka, ahogyan kinéz, ez fantasztikus ez a borító, ez egy ronda, torzpofájú gyilkos, egy ilyen fűrészlapos fúrógéppel megtámadja ezt a szemüveges csajt, és még a fűrészlapon is tükröződik a csajnak az arca. Szerintem ez annyira egy gyönyörű, tehát hogy ez meg tudta ragadni ezt a 80-as évek hangulatát, meg ez egy modern borító, tehát ezt nemrégen pár év adták, 2010-valamikor adták ki, 18-ban. Hát most nem a filmről van szó, de itt is a polcon koponya van, meg könyvek, meg ilyen minden, ami létezik. A film az olyan, amilyen, tehát jól lesz, szórakozok rajta. Benne van Patty Mullen, aki nagyon dögös volt a 80-as években, kár, hogy csak ebbe szerepelt igazából a Frankenhookerbe, és egy jó film. De na, ez a borító, ez brutálisan jó. Ezt annól, amikor meghirdette az árófilm, még nem láttam ezt a filmet előtte, és ezt úgy vettem meg, hát mondom, ez borító, ez nekem ez baromira tetszik. Mondom, a film rossz is akkor, de egyébként pont ott van a Prey című film, ami mondhat, hogy szerinted a világ egyik legrosszabb filmje, és annak is baromi jó a borítója. Tehát annak is nagyon jó, meg kihozhat ilyen furcsa filmeket, a Chill Factor. Hát a Chill Factor baromi jó borítója, pedig az nagyon rossz film amúgy. Meg a Trap the Life című film, azt sem mondanám a hú de jónak, de annak is rossz, hogy az Arrownál azért a borítóra nagy igényt fektetnek. És igen, a Trap the Life, igen, az nekem is megvan. Tényleg baromi jó borítója, de hát a film az a Brain Factornál még mindig jobb. De nagyon-nagyon egyszer megnézhető a Trapped Alive. Emlékszem, az így megvannak az emlék. Volt is egy ilyen költői kérdésem, hogy az egyik karaktert
a Trapped Life-ban izének hívják, azt hiszem Randolph Carternek hívják az egyik karaktert, és Randolph Carter egy Lovecraft karakter, az egyetlen visszatérő karaktere egyébként a novellákból Lovecraftnak, Randolph Carter három novellájára szerepel, és így nem értettem, hogy mi köze van hozzá? Miért kellett így elnevezni ezt a karaktert, mikor semmi köze nincs. Tehát, hogy valami utalás lett volna rá, tudod, hogy valami olyan dolog, vagy semmi. Egyszerűen itt van ez a csávó, és a Randolph Carternek hívják. Iszterek, vagy én nem akart lenni a 80-as évek. Készítők szerették szerintem is akkor, na. De amúgy semmi Lovecraft hangulat nincsenek a filmnek. Egy ilyen hozzá. Tucat meg egy ilyen slasher film, de még nem is véres, vagy uncsi is. Majd egyszer újra nézem, egyszer láttam, amikor megvettem, hál' Istennek akcióba vettem. De nem olyan rossz, még mégsem, mint a Chill Factor. Mert az aztán az egy, vagy a Satan's Blade, azért bevásároltam egyszer 200 eurótól. De annak is rohadt jó borítója a Satan's Blade-nek. Meg hirtelen eszembe jutott, van ez a filmjük a Slayer. Ezt láttad a borítóját? Meg is van, ja. Na, annak milyen fasza borítója van. Annak nagyon tök patika borítója a Slayer-nek. Meg nem tettem rá listára a Mutilator, az eredeti borítója. A kampón lógnak ugye ezért. Tényleg a kampón rakasztós. Na, és az a film is jó ráadásul. Imádom a Mutilator. Hála az énnek, akkor te is szereted. Na, az nagy. Lehet, hogy csinálom egy olyan adást, hogy legjobb ilyen péntek 13 a ribokok. Meg csinálunk egyszer egy olyan nélbogos adást. Ezt tudja, hogy ez szóba fog kerülni, mert ez a Mutilator az nagyon patika. Most akarnak egyébként folytatást csinálni az eredeti rendezővel, hát félek, mert próbál ugye pénzt összeszedni, mert minden, meg hát mit fog kihozni 40 év után, ugye egy közel 40 év után, gondolom digitális filmre. Na mindegy, az a Mutilator az egy fantasztikus film. Nálad mi a 9. a listán? Hát érdekes, hogy felhoztam Lovecraftot, nem direkt hoztam fel Lovecraftot, de egy Lovecraft adaptáció lesz egyébként. Adaptáció nyilván. Konkrétan itt semmi köze nincs itt a történetnek a novellához, amin alapszik egyébként, tehát ez egy nagyon-nagyon szabad adaptáció, de hát ez is adaptáció, és ez egy jó film egyébként szerintem. Ez a Castle Freak, és aznak a borítója, ami majd betesszük kiskébe, mert nagyon sötét, ugye itt van rajta a vaklány, és két ilyen szörnykéz húzza le az inget róla, tehát itt melltartóban van már meg minden, és két egy szörnykéz így fogja, és emeli le szépen az inget a lányról, ahogy így a háttérben villám van, ugye az ablakban látszódik, és rohadt jó ez a borító szerintem, a filmet is nagyon szeretem, és ez is ilyen megragadta nekem ezt a hangulatot, ami szerintem egy jó horror borítóhoz kell. Rajzolva van ez is, ugye, és tényleg ez a sötétből kinyúló kezek, az ártatlan lány, tudod, ráadásul még szegény vak is. Igen. Baromi jó ez a borító, nagyon szeretem, és a filmet is nagyon szeretem, azt ajánlom mindenkinek megnézni, mert talán az egyik, ugye ebben is benne van Jeffrey Combs, és a Reanimátor mellett talán az egyik legjobb, amiben Jeffrey Combs szerintem benne van. Nagyon jó hangulata van ennek a filmnek. Én nem is tudom miért, csak egyszer láttam ezt a filmet, pedig tisztán nem hiszem, nagyon tetszett. Azóta sem néztem újra, pedig muszáj lesz, mert ez egy rohadjú. Egyébként tök jó, a szörny is tök beteg benne. Szerintem megvan a hangulat ennek a filmnek, valami a hangulat ennek a filmnek. Most, hogy így szóba hoztad a Full Moon, mert ez is egy Full Moon film, ugye, ez a Castle Freak. Ez Full Moon, igen. Kárra nem tettem a listára. Annyi jó poszter van, pont ahogy mondtad az elején, hogy egyszerűen lehetetlen most így hirtelen, csak jönnek, ahogy beszélgetünk. Hogy én a Gyilkos báboknak a legelsőnek is rohadtul tetszik a poszter, rajta van az a nagy tulonláda, és ugye ott vannak a bábuk benne. Annyira egy ilyen sejtens, főleg akkor meg is hallom a fülembe a zenét a filmnek, akkor meg végképp ez a varázslatos az egész. Úgyhogy kár, hogy eltolták az egész Full Moon-t olyannak, amilyen. Na mindegy, de ez a Castle Freak borító, ez tényleg azt mondom, hogy patika. És így nekem a 9. két ilyen frissebb, nek mondható horror film, legalábbis ahhoz képest, amiket én szoktam nézni. Még az mondom, tegnap úgy volt, hogy na, gyors, akkor így szedtem, ami ugye kezembe jutott, és úgy voltam vele, hogy ennek tetszik valamiért nagyon a borítója. Meg mondom, már most közben, hogy eszembe jutott mondjuk a Mutilatornak egy, azt is rátehetném, hogy a Slayernek is a borítójáról adó tetszik. De ez pedig egy 2006-os film, jól emlékszem. Az akkor még nem annyira sikeres James Gunn-nak a filmje.
aki még akkor jött ki frissen, úgymond a Troma kezei között, még a Slissernek a borítója. Ez annak idején rajta volt egy magyar Fangórián is ez a borító, és ez annyira tetszett már a Fangória borítón, és itt van egy kád, egy hát egy szép női comb, és akkor itt ez a kis gusztustalan kis férgek másznak be a kádban, gusztustalan az egész tényleg, milyen undorító, hogy megvan ez csinálva. Alapból a filmet is nagyon szeretem, egy modern klasszikusnak tartom, ami nem kapja meg a magának való elismerés, mert nem beszélek róla annyit, annak ellenére, hogy a mi ez a Galaxis őrzőinek a rendezője csinálta, meg a, mi a Suicide Squad, ezeket nem ismerem, ezt Swissert ismerem, nekem ezt tetszik, úgyhogy ez egy rohadt jó borító is szerintem, mint a borítóra van szó, gusztustalan is a maga módján, és ez is egy olyan film, hogy meg akarja az ember nézni. Egyébként ez a német Blu-ray, tehát egy szép piros kis tokja van, szerintem még az is hozzáad egy picikét a hangulatához az egésznek. Mi a véleményed erről? Hát a film az baromi jó szerintem, ezzel egyetértek, hogy egy ilyen modern klasszikus. Ez a borító meg csodálkozok, hogy betetted egyébként. Nem rossz ez a borító, csak csodálkozok, hogy bekerült a 10-be. De hát olyan, mint nálam a Black Christmas egyébként, hogy így. Aha, tehát így, tehát ahogy mondtam az elején, hogy nem ez a 10 kedvenc borító, csak hirtelen. Tudom, csak az, hogy amiket most így végignéztem a saját listámon, és amilyen hangulata van azoknak a borítóknak, ahhoz képest tudod, a Black Christmas nagyon előtt tőlük. Ha, igen. Nálad ne éreztem ezt, hogy így ez a Slister borító tök előtt az összes többitől, amit eddig láttam tőled. Igen. És akkor mi a tizedik nálad? Hát nem írtam fel tizediket, mert elszámoltam magam, mert matekból nem voltam sose jó. De akkor már az elején említettem, hogy mennyire bánom, hogy kihagytam, és akkor most akkor valószínűleg így akarta a sors, igen, mondjuk ezt, hogy a House-nak a borítóját szeretném ide csinálni, mert szerintem az a borító, az imádom azt a képet. Egyszerűen az is tök egyszerű, baromi szép, meg van rajzolva, ugye egy rothadó zombi kéz, ami így a kulcsot így teszi be a zárba. Annyira király ez a borító, mint az állat. Úgyhogy ez tök jó, hogy nem véletlenül csak 9-et írtam, mert ezzel meg is koronáztam a listámat. Az első rész egyébként egy ilyen kellemes kis film, a második, már jó, maradjunk az első résznél, tehát az első rész az egy kellemes kis film. A második ez a nagybetűs, ez a dupla VT-je, hogy én nem tudom, mit néztem, amikor nem néztem azt a filmet. Érdekes, az Áró kiadta egybe a négyet, ugye, és pont a kartontokon is hogy a kartontokon is ez a kezes dolog van. És akármilyen szerintem gyenge mondjuk a kettő, tök jó borítókat csináltak újaknak mindegyiknek. Jó borítóik vannak, tényleg nagyon jó borítóik vannak, de nem tudom, a második rész az ilyen Jumanji horror verziója, tehát ilyen... Igen. Ilyen állatok vannak benne, meg már nem is tudom, ami másik, de hűtőbe mászkálnak, nem, nekem se, nem tudtam hova tenni ezt a filmet, főleg azért, mert én előtte csak az elsőt láttam, meg a hármat. És a három is teljesen más, ez még egy sorozatgyilkosos, ugye? De én ma ilyesmire vártam, és akkor így, pont a kettőt, meg a négyet nem láttam addig, és akkor mert itt kell kezdeni sorban nézni, és főleg az első után, mondom, ez nagyon-nagyon. Úgyhogy, de igen, ezt pont utolsóra tenném az összes között, hogy rangsorolnám, ez az neked úgy nagyon nem. És akkor, de én azt hittem tizediknek a Night of the Creeps fogod betenni. De ez most meglettél a House-a. Nem, mert tényleg úgy vagyok, hogy ezzel a House borító az olyan volt, hogy mondom, még a Facebookon volt is borítóképem, annyira tetszik az artwork. Tehát az imádom azt az artworkot. Az a helyzet, hogy jobb, mint a film igazából maga az artwork. Azt bírom az első részét a House-nak, de szerintem zseniális az a kéz, a kulcsot beteszi az állatban. Nekem nagyon-nagyon tetszik. Nagyon-nagyon tetszik. Szerintem borító úgy egy szinten van a filmben. Én nagyon szeretem, tudod, ezt a filmet. Főleg az a katona a végén, az a csontváz, amikor jön. Nekem a film az csak második megnézésre jött át. Ja, van. Elsőre nem tetszett valamiért, és nekem a House, az első rész, azért mondtam, hogy a borító az jobb, mint a film, mert
mert engem az, az második megnézésre jött csak át. Elsőre nem annyira tetszett az az igazság, és akkor másra adtam neki még egy esélyt, és akkor jó, hogy adtam neki még egy esélyt, mert igazából most már megtetszett. A maga helyenként bugyuta módján élvezhető film szerintem, de, de a borítója az, és a posztere, az baromi jó. Én pont eszembe jutott a negyedik részben, meg van egy ilyen pizzás rész, ez meg a Kane Hodder-nek az arca játssza, ugye, hogy ilyen pizzából kijön, az is egy furcsa film a negyedik, de hát még mindig nem olyan, mint a második egyébként. Én pont így hirtelen még eszembe jutott a zombival kapcsolatban, a furcsi féle zombival, hogy 2020-ban voltam ezen a London Comic Conon, volt egy űrg, aki rá volt tetoválva. Zombi. Igen? Aha, ez nagyon tetszett, hogy jó, aki magára tetováltatta. De észre, hogy beütött egyébként a Google-be, rengeteget találsz, nem is tudtam, hogy ilyen sokan magukat tetováltatták egyébként. Nálam a tizedik, ez pedig tényleg úgymond egy modernebb horrorfilm, ami kicsit megosztja a horrorfilm rajongókat, na de ez is egy német kiadása a filmnek, pedig a Terrifier-nek a borítója. Ez a Blu-ray kiadásnak, ami szerintem visszahozza kicsit ezt a 80-as évek eszenciáját, ez a borító, ez a elég ronda pofájú ártal a bohóccal, csak hát ott lóg rajta a földjemény, a háttérre pedig a sziluettje, ugye a kis fűrésszel, amit a nővel ugye csinál. Látod a filmet egyébként? Megmondom, hogy nem. Nem? Aha. Egyébként úgy adták ki ezt a filmet, hogy vágatlan Németországban, de mivel én előtte láttam ezt a filmet már, és van egy elég kegyetlen jelenet pont ezzel a hölgyel, azt az egyet kivéve vágatlan a film, de pont ezt, amit ezzel a nővel csinál, az nem vágatlan. Nem akarom lelőni, mit csinál vele, elég undorító dolgot, csak meglepett, hogy minden más benne hagytak, ezt pedig kivágták ebből a kiadásból, úgyhogy ha valaki nagy Terrifierre jár rajongó, nem biztos, hogy ezt a kiadást ezért ajánlanám, de maga ez a borító gyönyörű egyébként szerintem. Egy elég egyetlen kis slasher film szerintem. Neked hogy tetszik a borítója? Jól néz ki ez a borító, csak soha nem láttam belőle sok képet ebből a filmből, meg minden meglátva sokan szeretik, és nézegettem meg, de valahogy nem. Tehát ez a tudom, hogy nagyon kegyetlen ez a film, és valahogy nem fogott meg ez az orba szájba ömlik a vér dolog, engem soha tudod, és nem tudtam magam rávenni még, hogy megnézzem. Lehet, hogy kellemesen csalódnék, lehet, hogy nem, lehet, hogy utálnám. Úgyhogy valamiért nem tudtam magam még rávenni, hogy megnézzem. Egyébként egész jól néz ki tényleg ez a borító. Nem tudom, A film egy picikét, ugye, hogy ez a slasher film egyébként, de megtöri a slasher filmeknek a szabályait. Egy helyen egyébként ez a film, ami engem meglepett. Van olyan húzása ennek a bohócnak, ami egy picikét ilyen más, mint a többi slasher film, de egyébként egy jó kis borító szerintem, meg maga a film is. Még bemutatja, hogy az emberek milyen buták tudnak lenni sokszor, hogy szelfiznek minden hülyével, akit meglátnak az utcán. Hát itt is meg lesz az eredménye. Na de, úgyhogy ez volt a 10 borító, amit én összeszedtem meg, amit a Zebra. Egyébként itt közben jöttek fel ugye rengeteg címre, mondom a Mutilator, a Slayer című film, Night of the Creeps, csak így hirtelen, amik így eszembe jutottak meg, például ott van a The Bird with a Crystal Plumage, aztán neked kint is van a falon. A árófilmes verziója a filmnek, gyönyörű. Az annyira szép, hogy ott van a nő kifeküd a földön, a madárnak a tollán, mert mit tudom én, az annyira elkapta a Artwork készítő embert. De mondom, ott van a Deep Red-nek, amit csináltak, hogy betörik az ablakon őnek a fejével, hogy igazából ez már volt ugye külön adás. Stage Fright, az is jó. Amikor valami van egy másik címén, Aquarium, nem tudom mi a tököm a másik címe annak a filmnek, igen. És így szétvágják egy baltával az akvárium, az is tökre tetszik nekem egyébként. Igen, igen. Hú, meg ami például megint árófilmes, az Edge of the X, annak egy rohadt jó borítót csináltak szintúgy a árófilmesnél. Meg ami most hirtelen beugrott a Cannibal Ferox-nak a borítója. Annak is egy baromi jó borítója van, tehát a Feroxnak, nem a Holocaust, hanem a Feroxnak baromi jó borítója van. Hát az is szintén egy rajzolt borító, meg a Bakelitre is azt szedték rá, az is megvan nekem. Úgyhogy csak így jönnek fel sorra ezek a... Nem, nekem nem az a borítóval van meg a Feroxnak.
mint a éve, vagy mások. Például még, ami nagyon jó a Péntek 13 negyedik részének, ugye, amikor a Pokémonba bele van szúrva a kés, szerintem az is egy egyszerű, de nagyszerű borító. Nem bögrém van. Igen. Ja, az is jó. Pont a múltkor így nézegettem a Halloween filmeknek a borítóit, és tényleg a Feltámadás nem egy jó film, ami a Buster Rhymes van, ugye, mert a borítója nekem rohadtul tetszik, hogy ott van az a Michael Myers maszkod oldalán, ilyen tök jó beállítás, és ott van a mellett a szereplők, hogy hasonlít a 20 éve később, ez csak annak nem olyan jó maszkja, úgyhogy szerintem annak is például tök jó borítója van, de egyébként pont így beszélgetünk a 80-as évekről, nem horror, de beugrottak ilyen akciófilmek, mint például a Cobra Stallone-nal, ugye, hogy annak egy tök jó borítója van Rambo filmeknek. Jó, hogy mondod. A Kobrára jut eszembe, és nem tettem be. Van az Another Wolf Cup című film. Ismered? Jaj, tényleg, igen, igen. Várj, ez megvan. Ja, azt mutasd már meg, igen, az egy az egybe lemásolja a Kobrának a borítóját, úgymond. Ja, ez a külsőjén, és belsőjébe tették, sajnos nem lehet kifordítani, és van egy ilyen kobrás borítója, amit nem fókuszál a kamera rendesen. De majd betesszük a képet, igen. Ja, ez muszáj. Tehát ez a kobrás ízés, akkor ugye a zsaru. Igen, igen. Rahat jó. Nagyon jó. Ez tiszta, mint a kobra. Ez is jó. Azok meg... Én csinálták meg, hogy így, ha ezt kifordítod, akkor a gerincén nincs felirat. Úgyhogy... Ha. Nos, hirtelen beugrottak ugye az ilyen Jean-Claude Van Damme-nak ugye a Véres Játék című film, tök jó, meg a Szigának a Nico, meg a Out for Justice a Törvénytől. Régen azért még az akciófilmek is jó borítói voltak egyébként. Tehát, meg gondolok ki például a Chuck Norrisnak ugye a Ütközetben eltűnt, az is ilyen rajzolt borítók voltak, hogy fogta a gépfegyet. Hát akkoriban nagyon tudta még arra is, meg sokszor az adta a filmet, ugye? Hát azért... Nem, sok mindent jelentett annak idején, hogy borító, most meg, na, tehát amikor el is megyünk így moziba, most gondolok itt eszembe jutott, hogy én nem néztem meg moziba, de pont amikor volt a Spirálnak a bemutatója, a Spirál borítója se egy túl jó, szerintem a Fűrész hagyatékának, és ott mellett a Démonok között háromnak is a borítója. Az is egy ilyen snassz valami volt. Tehát az is egy ilyen semmilyen borító, hogy oké, hogy alakulnak az ízlések, meg más-más világot élünk, csak olyan szinten ilyen minimalista, nem is minimalista, hanem tényleg ilyen, mint hogy nem is érdekelni őket, hogy milyen borítókat csinálnak többé. De régen például megcsináltak egy Pszichónak a borítóját, az is egy minimalista borító, de szép, látszik, hogy időben munka van benne. Ellenben most meg tényleg nem látom azt, hogy egyáltalán bármi erőfeszítést tennének abban, hogy csináljanak egy jó borítót is. De erről hogy vélekedsz? Nem akarok boomernek tűnni, meg nem akarok olyannak tűnni, aki mindig azt mondja, hogy mi régen minden jobb volt, mert ugye ez nem igaz, nem erről van szó, de hát én is érzek egy ilyen nosztalgiát a régi borítók, meg a régi plakátok iránt nagyon, főleg amit meg itt elmondom, ismétlem magam, főleg ezeket a régi fantasy. De egyébként Clint Eastwood filmnek is Frazetta, én nagyon szeretem Frazetta munkáit, és Clint Eastwood a The Gauntlet című filmnek, azaz a Clint Eastwood filmnek, nem tudom mi a magyar címe, csinált, annak Frazetta csinált például posztert. Tudod, mi még nagyon tetszett? A Soylent Greennek a posztere például. Imádom azt, hogy az emberek borulnak ki abból az izéből, baromi jó poszter. Rengeteg jó volt tényleg régen. És tényleg az, hogy művészek voltak azok, akik elkészítették ezt, akik megrajzolták. És általában az olyan próbálkozások, az ilyen, mint a Psycho Gorman, vagy például a Wolf Cup, az Another Wolf Cup, ennek is rajzolt borítója van. Ugye? Igen. Általában ezek azok a próbálkozások, akik ezt így valamilyen szinten így életbe tartják ezt a dolgot valamennyire. Pedig ez is egy kis költségvetésű film, ugye? De jó, hogy ez jó lesik az embernek. Én nagyon szeretem egyébként, hogyha egy jó filmet megveszek, az van egy minőségi borító. Én nagyon szeretem kézbe venni, ugye nyilván is fizikai példánygyűjtő vagyok, mint te. Nagyon szeretem kézbe venni a filmeket, és hát külön öröm, amikor ilyen borítókkal találkozik az ember, szerintem. Igen, igen. És hirtelen még beugrott, hogy nem tudom miért, hogy a Soylent Greent említetted,
az első Alien-nek a borítója. Az is annyira egy kis sejtelmes, és milyen, nem árul el semmit a filmről, hogy ott van az ördögűző, hogy ott áll a papkint a ház előtt, az is szerintem egy tök jó. De egyébként pont, hogy így mondod, majd említettük ezt a Psycho Gorment, hogy azt meg lehet nézni, hogy tényleg egy modern film, modern borítóval, hogy a film is szerintem tök jó, meg ötletes, és a borítója is jó. Hogy látszik, hogy egy tehetséges, ezt hozzáteszem, igazi horror rajongó készítette, horror rajongóknak azt a filmet, és olyan filmet csinált, amit ő is meg akart nézni a 70-es, 80-as évekből. Tehát, és ő csinálta például pont a Leprechaun Returns-t, ami szintú egy rohadt jó kis filmeske szerintem, meg pont mondta te is, hogy neked pont azt tetszik a legjobban az egész szériából. Ez tényleg egy jó film. Na úgyhogy ennyit mondtunk volna ebben a kis adásban. Köszönjük szépen a figyelmet mindenkinek. Érdekelne mindenki véleménye, hogy kedvenc horrorfilmes plakátok. Tényleg le lehet ide írni bármilyet, ami nektek tetszik. Esetleg egyetértetek velünk, vagy nem értetek egyet, tehát nyugodtan mondják meg. Zebrával úgyse értetek egyet, de csak viccelek. Úgyhogy tudjuk jól, hogy Zebrát ezt csipáltak. Senki nem ért velem egyet, legalább egyedi leszek. De egyébként meg egyetértek veled a Galaxy of Terrorra kapcsolatban, annyira fantasztikus az a borító. Most, hogy mondtad, nekem még nincs meg az a kiadás, de most nagyon elkezdtem fontolgatni már borító miatt, hogy a kis poszter, ami benne van, hogy ezt el tudnám én is képzelni a falamon. Az annyira jó néz ki. De tényleg semmi. Még a borítója, hogy érdemes megvenni, ez is egy tévfilm kiadványa, Ricky, jó. The Story of Ricky. Nekem a másik verzió, ami van. Várjál. És van hozzá, azt hiszem, poszter is, amit valószínűleg az asszony nem fog megengedni kitenni, mert elég kegyetlen ez a poszter. Na, muti. De hát ez a jelent, amikor leüti a fejét a csávónak. Ja, hú, de király. Ezt nem is láttam, de király. Hú, de szép. Ha? Hát nekem nem a négy-két film, de soha másik verziója van, mert egyszer lefotóztam neked. Az nekem is megvan, eredetileg úgy vettem meg ezt a filmet, és akkor kijött az A-Tate Filmsnek ez. Megmondom őszintén, nyilván leginkább a poszter miatt vettem meg az artwork miatt vettem meg, mert már megvolt igazából a film, de ezt nem tudtam egyszerűen így ott hagyni. Tehát baromi király ez a kiadvány egyébként. Igen. De nekem is az, ami van meg. Amúgy annak is baromi jó a borítója egyébként. Igen. De egyébként meg rengeteg film így beugrik, hogy nem is csak horror, mint a régi Bruce Lee filmeknek is olyan jó borítókat csináltam, ami minden, hogy fantasztikus volt. Na de, köszönjük a figyelmet mindenkitől, várjuk a kommenteket, hogy kinek mi tetszett, hogy melyik borító az, amit úgy érez, hogy a legjobbnak számít. És hát a következő videóig is szeretet és béke legyen veletek. Sziasztok!